Szeretettel üdvözlök mindenkit itt a Tudomány 100 blogon. Bemutatnám új főszereplőinket, Newt és Tant. Egyszer, Newt mérlegre állt, és nagyon elszomorodott, mert borzasztó sokat mutatott az a mérleg. És annyira szomorú volt, hogy Tant már megpróbált kitalálni valamit, hogy felvidítsa a barátját. Az jutott eszébe, hogy hát mitől is mutat olyan sokat az a mérleg. Ugye attól mutat olyan sokat, hogyha egy vízszintes felületre helyezünk egy tárgyat, az a súlyával nyomja azt az alátámasztást. Ez a súly, ez egy erő, ezt érzékeli a mérleg, és ebből számítja ki a mi tömegünket. De mitől is van ez a súly? Attól, hogy a gravitáció vonz minket lefelé. De a gravitáció az pedig függ attól, hogy milyen messze vagyunk a vonzó középponttól, vagyis a Föld középpontjától. Amikor ezt Newt megtudta, hát rögtön megérült, egyből elkezdett felszaladni egy dombra, hát ott már biztos kisebb lesz. Tant hiába kiáltott utána, Newt már nem lehetett megállítani. Föl is szaladt a közeli domb tetejére, letette a mérleget, fölállt, majd újfenn nagyon elszomorodott, mert a mérleg ugyanannyit mutatott. Vajon miért is? Ugye a súly az tömegszer a gravitációs gyorsulás. Vagy egy kicsit fizikásabban, a súly erő az mszer-g, ahol is a tömegünk, ez nem változik jelentősen attól, hogy fölmegyünk egy hegy tetejére, a gravitációs gyorsulás tud változni. Ezt a következő képlettel lehet kiszámolni. A gammászor a gravitációs állandószor, a Föld tömege per a Föld sugárának a négyzete. Ezt majd egy kicsit később megnézzük pontosan mit jelent. A lényeg a következő, hogy hát, ha növeljük ezt az R-t, mondta Newt, akkor, ahogy egyre messzebb kerülünk, egyre kisebb lesz ez a gravitációs gyorsulás, vagyis az én súlyom egyre kisebb lesz, mondja Newt. Hát, Tant mondja, hogy ez azért nem ilyen egyszerű, hogy a következőről van szó. Ugye állunk közel R-sugarú bolygón, és hogyha mi egy pici x-szel távolabb megyünk ettől az R-sugártól, hogyha az x az kicsi, akkor a két gravitációs gyorsulás az nem fog lényegesen különbözni egymástól. Mint ahogy itt a domb tetején Newt a saját bőrén tapasztalhatta. De hát hogy lehet eldönteni, hogy mi az a kicsi, illetve mekkora ez az R, amihez képest pici tud lenni ez az X? Ehhez kéne tudni a Föld sugarát. De Tantnak, hál' Istennek erre is volt ötlete. Először is kell fogni a Földet. Ez viszonylag egyszerű, mert ott van alattok. Utána le kell döfni két álcikát a Földre, majd meg kell várni, amíg kisüt a nap. Akkor ugye a napsugarak miatt árnyékot vetnek a botok. Valamekkor a szögben érkeznek ezek a sugarak a botokhoz képest, és abból, hogy ezek a szögek mennyire különbözőek, illetve hogy a botok milyen messze vannak egymástól, lehet következtetni a föld kerületére, és így a sugarára is. Persze Tant nem egyedül volt ilyen okos, de ebből a becslésből már a középkorban a 6366 kilométerre becsülték körülbelül a Föld sugarát. A mai elfogadott átlagos sugár az 6372 kilométer. Figyelemre véltó, hogy ezt már Krisztus előtt 200 tájéken ilyen pontos becslést tudtak adni a Föld sugarára. Hát akkor ez most mit is jelent? Kérdezi Newt. Hát a következőt. Nézzük, adott a Föld, azon van egy hegység, a Himalája, ennek a legmagasabb csúcsa a Mount Everest, 8848 méter. Körülbelül 8,8 kilométer. És hát ha összehasonlítjuk a 8,8 kilométert a 6300 kilométerre, akkor bizony azt látjuk, hogy ez jóval kisebb, mint a 6300 kilométer. Hogy pontosan mennyire? Nézzék meg a következő táblázatot. Itt található a Föld bolygó tömege, a Föld sugara körülbelül 6 millió méter, a gravitációs állandó és a tengerszint feletti magasság. Az, hogy ezeken a tengerszint feletti magasságokon mekkora a gravitációs gyorsulás, elfogadott értéke. De ennél talán érdekesebb az, hogyha megnézzük, hogy mit mutat a mérleg. Tengerszinten egy 100 kg-os tömegű ember esetén, ha jól van beállítva a mérleg, 100 kg-ot mutat. És ahogy egyre emelkedünk tengerszint feletti magasság tekintetében, ez a mérleg egyre kevesebbet fog mutatni. Igen ám, de a 100 méteren még csak
3 grammal fog kevesebbet mutatni. Nem nagyon van olyan fürdőszobai mérleg, ami ezt kimutatná, de még a 8848 méteres magasságon, ugye ez a legnagyobb tengerszint feletti magasság, amit el tudunk érni a Földön, még ott is csak 3 dekával, 30 dekával lesz kevesebb a mérleg által mutatott tömeg, mint az eredeti. Ez körülbelül 3%-os csökkenés. Hát ezért nem hiszem, hogy érdemes fölmászni a Mount Everest tetejére. Úgyhogy visszatérve Newhoz és Tomhoz, akkor ezt New megtudta, borzasztóan elszomorodott, csak úgy záporoztak a könnyei. Hogy barátját felvidítsa, Tomnak újabb ötlet jutott eszébe, hogy micsoda, ezt a következő részből megtudhatjátok. Köszönöm a figyelmeket!